Jó, beszéltünk akkor arról, meg te is elmondtad, mindketten szerintem elmondtátok a magatok módján azt, hogy gyakorlatilag a vallás az káros. Na de minden vallás káros, itt az a kérdés. Miért állítjuk ateisták azt, hogy minden vallás káros? Mert jellemzően ezt szokták mondani az ateisták. Ez most egy utalás Ágoston videójára? Ágostonról szerintem majd beszéljünk egy másik műsorban. Ő csak nem szerintem tudom, nem, hogy egy műsort megérne, ő szerintem megérne 56 misét, hogy őróla beszéljünk, mert ő gyakorlatilag, amit letett az asztalra, egyébként, hogy mindenki értse, ez az All Gods Are Dying nevezetű YouTube csatornáról beszélünk, aminek Ágoston ő az atya és kitálója és megcsinálója és létrehozója, és ő egy olyan iszonyatos komoly munkát tett le az asztalra, hogy azt gondolom, hogy egyedülálló maga nevében, még lehet, hogy nemzetközi szinten is. Úgyhogy nem utalok ezzel most semmire. Most a ti véleményetekre vagyok kíváncsi, hogy mit gondoltok erről, hogy valóban minden vallás káros, vagy azért vannak elfogadható vallások, a buddhizmus például, ami egy eléggé megengedő, meg mindent úgy elfogadóbb vallás. Vagy mi a bajunk a vallással? Tehát, mert hogyha ezt megfogalmazunk, akkor tudjuk azt is, hogy minden vallás káros, vagy pedig azért van olyan, ami nem. A nagyon rövid válaszom az, hogy igen. A hosszabb válaszom az, hogy minden... Nem az pont, hogy rövidebb, mert ez csak 3 betű. Megfogtál. Matematikus! Oké. Azért vannak fizikusok között, és ennyire nem vagyunk kockák. Elméleti fizikus vagy gyakorlati fizikus? Én elméleti fizikus vagyok. Elméleti, úgyhogy veszélyes. Én meg alkalmazott matematikus. Na tessék. Szóval minden vallás valamennyire 2 dologról beszél, legalább az egyikről a 2 közül, vagy egy halál utáni életről, vagy valamiféle Istenről. Ugye lélek szükséges, hasonló dolgok, és mindben közös az, hogy bármilyen állítása van, azt nem támasztja alá. Ha úgy tetszik, hit alapján kellene elfogadni. Vak hit ráadásul, igen. Igen, arról még beszéltünk, hogy most a hitnek ezt az értelmezését vegyük, mert így értem. És alapjaiban ez azért lesz káros, amiért bármi nemű hit, ami nem racionalitáson alapul, az káros lesz. Tehát ha én azt hiszem, hogy ha megiszom az akkumulátorsavat, és akkor nekem milyen jó lesz, akkor ez ki fog hatni a saját életemre is, és megkárosítja az egészségemet. És úgy vélem, hogy ez ugyanolyan, még hogyha a tapasztalatainkon kívülre is helyezzük azokat a dolgokat. És alapvetően maguk a hitek befolyásolják a tetteket, meghatározzák. Sőt, más hiteket is meghatároznak. Ugye a hiteinkre építkezünk. Most itt pont nem abban az értelemben használom, hanem olyan állítások, amelyeket elfogadunk igaznak. És ha nincs valamiféle racionális alapja, akkor mindenféle őrült dolgot elfogadhatunk igaznak. Akár arra építve, amit már korábban elfogadtunk, például egy Isten létezése, a mennyország létezése, vagy hasonlók. És igazából én erre szeretnék hozni egy példát, vagy hát nem is példát, hanem hasonlatot. Ha én teljesen őszintén azt hiszem, hogy 18 éves koromban nagyon sok pénzt fogok kapni, a világ összes pénzét, értjük, mire gondolok, kvázi nem fogy el. És ezt én teljesen őszintén hiszem, akkor amíg én betöltöm a 18-at, nem fogok úgy bánni a pénzzel, nem fogok félretenni. Ugye az azt jelenti, hogy kételkedek ebben a hitben. Hanem szórni fogom a pénzt, úgy fogok élni, mintha már az a pénz meg lenne. És amikor a 18. születésnapon rájövök, hogy hoppá, nem jön semmi, akkor ott vagyok üres zsebekkel, és nem tudok mit csinálni. És ezt hasonlítanám a mennyországban való hithez. Hiszen ha én úgy gondolom, hogy jaj, nekem majd úgyis örök életem lesz, ahol majd akármit csinálhatok, amit nem tudtam befejezni ebben az életben, kárpótolhatom a szeretteimet, akikkel nem töltöttem elég időt, azokat is kárpótolhatom, akik ellen esetleg vétkeztem. És ugye ez azt eredményezi, hogy amit mi ebben az életben teszünk, az teljesen irreleváns lesz. Hiszen még lesz végtelen sok időnk arra, hogy mindent helyrehozzunk.
Viszont, hogyha itt van ez a véges életünk, akkor már nem lesz időnk arra, hogyha nincs valamiféle túlvilág, nem lesz időnk arra, hogy a szeretteinkkel, és nem jut eszembe hirtelen a quality time-nak a magyar megfelelője. Minőségi időt töltsünk a szeretteinkkel. Nem lesz rá második esély, hogyha nincs valamiféle túlvilág. És a hibáinkat se tudnánk helyre tenni, kárpótolni az embereket, akiket esetleg megkárosítottunk. Az egyetlen életükben, amiről tudunk, hogy van. Amiről tudjuk, hogy biztosan van. És alapvetően ezért tartom nagyon károsnak, mert ugye ezek a hitek nem alapulnak semmiféle racionalitáson, bizonyítékon. És még megfejelném azzal, ugye, amit mondta ezt a Mennyország dolgot, hogy nem elég, hogy ez a Mennyország dolog van, hanem még az is van mellette, az is ugyanerre sarkalja az embereket, meg ugyanezt a hatást éri el, hogyha ebben az életükben még a Mennyország előtt elkövetnek bármiféle bűnt, ami bűnnek számít, azt egész egyszerűen egy gyónással így meg nem történtél lehet tenni. Jó, erre szokták azt mondani a papok meg a vallásos emberek, akik egy kicsit jobban benne vannak a vallásban, hogy ez nem elég csak elmenni és meggyónni, hanem ezt meg is kell bánni. Jó. Megbánja a halálos eljen. Igen. Ezt az utolsó keretnél is, hogy mit tudom én, előtte még megbánja, és akkor rendben van minden. Szóval ez így minimum nem korrekt. De hogyha úgy nézik, többiekkel szemben talán. Tulajdonképpen az, hogy ebben a véges életben mit csinálunk, teljesen elhanyagolható a végtelen halál utáni élethez képest. Igen. És akkor elbagatelizálja az életet. Vagy igen. Lehetne azt mondani, hogy földi tetteink olyan akár a koszos ruha, ami nem egy pontos idézet, de a lényegét megfogja. Ez, amit mondasz, én azt gondolom, hogy ez is egy ilyen nagy alapvetés, hogy eleve rossz irányba nézünk. Ez bizonyos szempontból nagyon hasonló az, hogy amire már azt hiszem tettem is említést, hogy mondta is ilyesmit, hogy egy hamis ez megint egy nagyon matematikus gondolat, hogy egy hamis premisszámból bármi levezethető. Igen. Tehát egy hamis feltevésből bárhova eljuthatsz, és bárhova el is jutunk. Tehát egészen vad dolgokig el lehet jutni, hogyha nincs egy állandó, a gondolkodásodba beépítve egy állandó ütköztetés a valósággal, hogy mi az, ami így van, és mi az, ami tény, és mi az, ami ellenőrizhető, mi az, ami racionális. Hogyha ezt kiveszed, ezt az elemet, akkor egészen vad dolgok születhetnek meg, és meg is születnek. Ez az elmélet, úgymond tehát egyetértve azzal, amit mondasz, és hozzátéve egy másik ilyen, azt gondolom, hogy a gondolkodás miért tartom károsnak, hogyha a gondolkodásnak van beépített módon egy irracionális, nem beépített eleme, hanem egy alapvető irracionális működésmód, amire nagyon sok vallás, ez kifejezetten alaposan felépített rendszere van rá. Elősegítés gyakoroltatja, hogy ugorját a logikai, ne törődj, ne foglalkozz azzal a beépített ellenmondásokkal. Ez eleve azt gondolom, hogy nagyon problematikus. Amikor viszont én azt gondolom, hogy mi a baj és miért károsak a vallások, akkor nekem elsősorban nagyon gyakorlati, valós megfigyelések, történések, akár a történelemből, akár napjainkból jutnak az eszembe, és ezek minden olyasmi, amikor ami a vallásból levezethető rossz következmények. Ugye van nekem nagyon kedvenc mondásom az, hogy a vallás nélkül is jó emberek jó dolgokat csinálnak, rossz emberek rossz dolgokat, de ahhoz, hogy jó emberek igazán vad rossz dolgokat csináljanak, ahhoz a vallás kell. És ez egyébként fizikustól származik ez a mondás, és nagyon számomra azért kedves, mert nagyon jól leír nagyon sok jelenséget a világból, és abban a pillanatban, amikor háborúkról beszélünk, áldozatokról, inkvizícióról, a csikló kivágásáról, vagy olyan rendszerekről, amik nem fizetnek adót, és közben fenntartható módon mondjuk gyerekeket kínoznak és megerőszakolnak, és ez még csak szinte tabu a társadalomban, és nincs egy komoly büntető jogi felelősségre vonás egész szervezeteknek. Katolikus egyház, ezt azért ki lehet mondani,
például, akkor azt gondolom, hogy igenis olyan valós a világban emberek ellen, emberek milliói ellen elkövetett gonosz tettekről beszélünk, amit nem lehet figyelmen kívül hagyni, és azokat a tabukat, amik nagyon is tudatosan felépítettek, és gátolják ezeknek a büntetteknek a felderítését, azt igenis muszáj megtámadni és lebontani. És ebből a szempontból én azt gondolom, hogy nagyon nyomon követhető problémák, illetve én büntetekről és gaztettekről beszélek. Azt, hogy melyik vallás mennyire járul hozzá, ezt mondjuk, ez egy lehetséges mérőszám, hogy mennyi büntet vagy gaztet származik egy-egy vallásból. Én azt gondolom, hogy ez valószínűleg nem annyira, tehát hogy erről külön műsort lehetne csinálni, hogy ez akkor milyen módszerrel, hogy mérjük le, stb. Intuitíve azt gondolom, mit tudom, az iszlám vallás az mélyebben van a középkorban, jelenleg valószínűleg az egyik leggonoszabb eszmerendszer a Földön, de ez nem jelenti azt, hogy mondjuk a kereszténységet fel lehet menteni, a múltban semmiképpen nem, az, hogy most sok országban már jóval enyhébb formája van, az már egy történelmi haladás, de az alapvető, az eszmének a károsságát illetően nincsen nagy különbség. És akkor például említetted a buddhizmust, nekem egy kedves ismerősöm, ő buddhista szerzetes, és ő például ateistának, ő azt mondja, hogy a buddhizmus az nem... Tehát igen, ez nem vallás. Az egy nem vallás, így van, és akkor az van valószínűleg, ahogy ő megéli, tehát ott megint lehetne történelmi példákat nézegetni. Én azt mondanám, hogy a nyugati világban, aki buddhistának vallja magát, az általában egy valóban békésebb és nyugisabb ember, és kevésbé érzem azt a politikai összefonódást, amit viszont mondjuk a kereszténység esetében nagyon sok államban látunk. A buddhista szerzetesek azért harcosok is. Így van. Na azért mondom, hogy komplex. Így van. Tehát, hogy megint jó. Ezért mondom, ez egy bonyolult beszélgetés lenne. Igen.